Sziasztok! Ha te is foglalkoztatsz embereket, vagy épp idénymunkát keresel, akkor ez most neked szól. 2026. január 1-től ugyanis jönnek a változások az egyszerűsített foglalkoztatás, vagyis az EFO rendszerében. Na, de nézzük is meg, hogy pontosan mit kell tudnod. Szóval a nagy kérdés tényleg az, hogy hogyan is változnak a szabályok 2026-tól. És persze, ami még fontosabb, ez hogyan fog érinteni téged, akár céged van, akár te magad dolgozol így. Na, a következőkben pont ezekre a kérdésekre adjuk meg a választ. Oké, nézzük is a menüt. Először is egy gyors emlékeztető, hogy mi is az az EFO. Aztán rátérünk a munkaidőre, ahol a mezőgazdaság kap egy kis extra figyelmet, utána jön a lényeg, a pénz. Megnézzük, hogy változnak a közterhek, és ami még izgalmasabb, a nyugdíjalap. A végén pedig összefoglaljuk a legfontosabb tudnivalókat, amit tényleg érdemes megjegyezni. Szóval, első rész, mi is az az EFO, csak hogy mindenki ugyanazon az oldalon legyen. Ez egy nagyon népszerű foglalkoztatási forma itthon. Na de miért is szeretik ennyire? Hát a válasz egyetlen szó, a rugalmasság. Ugye az EFO lényege a gyorsasság és a pofon egyszerű adminisztráció. Gondolj bele, kell egy csomó ember a szüretre a mezőgazdaságban, vagy épp a Balatonparton a főszezonban. Na ilyenkor jön képbe az EFO. Sokkal kevesebb vele a papírmunka, mint egy normál munkaviszonynál, szóval nem csoda, hogy annyira népszerű. És pont ezért kulcsfontosságú, hogy képben legyünk a változásokkal, amik most jönnek. Na és akkor térjünk is rá az első igazán fontos változásra, ami a munkaidőt érinti. Ez a módosítás leginkább a mezőgazdasági szektornak fog óriási segítséget jelenteni. Mindjárt meglátjátok miért. Oké, nézzük a két oszlopot. Eddig hogy volt? Egyszerű volt a képlet. Egy ember egy évben maximum 120 napot dolgozhatott EFO-ban. Tök mindegy, hogy szőlőt szedett vagy egy fesztiválon segített. Na, 2026-tól ez egy picit megváltozik. Az alap 120 nap az marad, de a mezőgazdasági meló kap mondjuk úgy egy bónusz időkeretet. Igen, ez a szám a lényeg, 210 nap. Ez azt jelenti, hogy a mezőgazdasági idénymunka keretét felturbózzák. Az eddigi 120 naphoz hozzá lehet csapni még 90-et, így jön ki a 210. Ez, lássuk be, hatalmas segítség a gazdáknak, hiszen mindenki tudja, hogy a szezon a földeken sokszor jóval tovább tart, mint az a 4 hónap, amit a 120 nap lefelett. Oké, a több munkaidő szuper. De jön a kérdés, mennyibe fog ez kerülni? Nézzük meg a pénzügyi részét, mert a hosszabb munkaidő egy új közteher-kategóriát is hoz magával. Na, itt van a táblázat, és a legfontosabb részt be is kereteztük. Itt a második sorban van a lényeg, ez a teljesen új dolog. Ahogy látjátok, a legtöbb teher nem változik. Az alapidény munka marad a minimálbér 0,75%-a 120 napig. Viszont a 121. naptól a mezőgazdaságban bejön egy új, kicsit magasabb sáv, az 1,125%, vagyis a tanulság az, hogy a plusz rugalmasságért egy picivel többet kell fizetni közteherben. Jó, de mi jár a munkavállalónak a befizetett közteherért cserébe? Mert ugye ez is fontos kérdés. Nos, itt jön a következő nagy csavar, ami a nyugdíjalapot érinti. Ez pedig ugye közvetlenül hatással van arra, hogy mennyi nyugdíja lesz valakinek. Itt a logika teljesen következetes. Aki után többet fizetnek be, annak magasabb lesz az ellátási alapja. Tehát a hosszabbított mezőgazdasági időszakra a nyugdíjalap is feljebb kúszik 3,15%-ra. Ez eddig tiszta sor, teljesen logikus. De most mindenki nézze a táblázat alját, mert itt jön a valódi bomba. A filmipari statiszták, az ő nyugdíjalapjuk a mostani 2,8%-ról, figyelem, felugrik egészen 8,4%-ra. Ez nem semmi. Igen, jól látjátok, a 3-szorosára nő, és ez talán a legváratlanabb pont az egész módosításban. A vicc az egészben, hogy a közteher, amit fizetni kell utánuk, az nem változik, csak az az összeg nő meg drasztikusan, ami a nyugdíjukba beleszámít. Ez egy komoly elismerése a szektornak, és azt jelenti, hogy egy statiszta minden egyes forgatási napja sokkal, de sokkal többet fog érni a nyugdíja szempontjából. Na, a végére értünk a részleteknek, úgyhogy foglaljuk össze a lényeget. Mi az a pár kulcsfontosságú pont, amit tényleg jegyez meg 2026-ra? Tehát itt van a tuti lista 2026-ra.
Először is a mezőgazdasági meló kitolódik akár 210 napra is. Aztán a plusz 90 napra egy kicsit magasabb közterhet kell fizetni, amiért cserében magasabb nyugdíjalap is jár. A harmadik nagy dolog, a filmipari statiszták nyugdíjalapja triplázódik, 8,4%-ra ugrik. Fontos, hogy a többi FO kategóriában minden marad a régiben. Ez a lényeg. És végül a legfontosabb kérdés, ami most már a tiétek. Fel van készülve a céged, a könyvelésed ezekre a 2026-os változásokra, mert az új köztehersávot, a megemelt nyugdíjalapokat mind le kell majd követni. Szóval érdemes már most elkezdeni gondolkodni, hogy 2026. januárja ne egy kapkodós nap legyen. Köszönöm, hogy velem tartottatok.